Is that you, apprentice? Excellent. You've arrived safely on Balmora, I see. How was your first flight in that wonderful ship of yours? I hope you found it pleasant. I think I'm gonna be sick. Well, take a moment, relax. A long space flight can be disorienting. Tulak Horde hid his artifact in a vault on Balmora, one that was later converted by the Balmorans into a toxic waste storage facility. But the vault was hit badly in the last war. It's now a crater, filled with toxic waste. Your artifact is at the bottom. You must have some sort of plan for how to get it, right? Regrettably, I haven't had time to put together a plan. You'll have to figure this one out yourself. But try making contact with the Imperial Resources Officer here on Balmora, Major Bessica. Bessica knows the planet, and he may even have a few good ideas. You want me to work with an Imperial? Those who succeed without the Force make up for what they lack with a certain resourcefulness. Don't write Bessica off. The Empire has its hands full coping with a violent Balmoran uprising. Officially, they're a grassroots militia. Secretly, they have the Republic's full backing. I've informed Major Bessica of the Republic's involvement, so he'll be better equipped to assist you. No doubt the Republic's hounds will get in your way. Republic or resistance, it makes no difference to me. The Republic may claim to be virtuous, but they have a well-oiled military machine. These are not farmers waving sticks. But the war is secondary to the artifact. Retrieve the artifact and try to be discreet. We don't want the entire Sith Order chasing our prize. Na, Hát én közben próbáltam megnézni, hogy van-e valami módja a XP fogyasztásnak, de aha. kéne valami nevet adnom a Mountainnak. There's something of great value in one of the hazard vaults. The one that was blown open. I heard you could help. Ah, who's this? Sith. We don't often get Sith on Balmora. It's a real pleasure. I have a son on Korriban, you know. It's a tough war you're walking into. We're fixing blasters with adhesive tape. But we'll help you any way we can. Now, let's see. A blown open vault. Captain, do we still have those pumps? Sir, if this is the vault I think it is, it won't be that easy. The fumes alone have put men in the medical center. Do we have anything else we can work with? We need some way to make this pit less deadly. Tell me, Captain, is there nothing that can survive the toxic waste? Well, nothing grows there, sir. But there are the colicoids. Colicoids? What do those bugs want with toxic waste? Food, sir. Our surveillance satellites have recorded them feeding on the toxic waste. We suspect they've been designed to eat it. So how do I become a colicoid? Sir. No, Captain, he's right. To get to the bottom of that pit, you'll need to become like the colicoids. There must be a way for you to take on the colicoids' resistance, so you can enter the vault. Captain, where were these creatures created? Well, I can't say for sure, but there's a research lab not far from here that was overrun with colicoids as soon as the Balmorans abandoned it. But the colicoids are vicious creatures. Just one of them tore apart a whole squad. I think I can handle a few bugs. If you can get into that lab and find out the colicoid secret,
We'll do what we can to get you into that toxic pit. Sir, even if we find out what causes this resistance, we don't have the... We'll worry about that later. Right now, our Sith friend has to get into that lab and find out what the Balmorans did to those creatures. All authorized destinations. Borit Imperial lenni. Igen, eléggé drága volt ez a legutóbbi út, 2000 valamennyi. Ja. Hát valahol nagyon a bolygónak a legtávolabbi pontjában. De mindegy, hát a gyorsaságot úgy látszik meg kell fizetni. Ezt a csókát itt, ennek a petje, én ugyanezt a izét választottam, és ő valószínűleg előfizető, hogy rá tudta tenni. Ja. Ezt a kár, hogy... Skint. Tudom, hol van ez a teleport? Először azt hittem, hogy odabagol a karakterem, mert így a levegővel elkezdett lebegni. Ja. Hát, aztán még viszont belecsúszott. Ketten vagyunk benne? Nem. Mennyi HP-ja van? Sose verül ki? Kettőt. Hát, ez... Easy. Hát, ez előbb van. Eléggé kapják az íjat. Hát kapják. A bogarak. Remélem dobnak szartság egyébként. Igen, teljesen jó. Nincs szartság. Most mi van itt? Első. Akkor az van, mint a vadállat. De mitől? Valami történik. Ez szépen pusztítom őket, és elkosztoljuk itt. Hát jól van. Nagyon interaktív volt itt a sztori. Szerintem sokat dolgoztak vele. Igen, igen, a fejlesztők sokat raktak bele. Igen, ez biztos. Major, if we don't get those supply vehicles... My men are working on it, sir, but until that shipment of plasteel I requested 3 months ago comes in... I don't care! Tear it off the walls if you have to! It is not wise to keep a Sith waiting. Don't worry about the Colonel. He's loud and impatient, but we all are these days. What with a supply shortage. Now, did you manage to find anything out of the lab? Captain Ilon and I have been doing our own research, but we haven't discovered much.
A lot of data there. Not sure how useful. Have a look at this, Captain. I can't make head or tail of it. This confirms our suspicions. The collocoids were being mutated to clean up the waste, and it looks like the chemical mutagen they were using could theoretically work. Well, that's it. That's our solution, right? We just replicate this chemical mutagen. Sir, there's a problem. Our chief scientist defected to the Republic a few months back. We can't begin to replicate, let alone test the serum without him. I guess we need to undefect him. Undefect indeed. You certainly have a way with words, Sith. The scientist's name is Yanis Tirek, and he's still on Balmora, in a Republic research base out near the Toxic Lakes. All right, Sith. It looks like you have your next objective. You find this scientist, you subdue him, my men will bring him back, and we'll get you your chance to swim in toxic waste. Consider it done. Oh, and Sith, hurry back. I just got word that my son passed his trials on Korriban and is on his way to Balmora. I don't want you to miss him. Well, well. Ja. I should have known Berserker wouldn't let me go without a fight. But sending a Sith seems a bit like overkill. Are you here to kill me, or are you going to torture me first? Thanks for reminding me. Hogy lehet jönni most oda? Sounds good. Bizony. Tehát, hogy azért vagy itt, hogy megölj engem, hogy először meg akarsz kínozni. Ki mond ilyet egy szívnek? De tényleg. Sounds good. Kösz, hogy emlékeztet rá. Micsoda egy kretén idióta. Mondhatta volna is azt is, hogy előtte adsz fagyit nekem, és hátra kapott volna fagyit. Azért jött ő, hogy egy tortát belevágja a képembe. Jó, hogy szólsz? Paf! Majd nem elfelejtettem. Egyébként ez a Janos Tyrek, ez egyébként konkrétan mesedik a legfőbb karakterek ebből. Hogy lehet ilyet már? Miért nem mondta azért jött, hogy 1 milliárd kreditet adjál nekem, vagy egy finom csoki tortát? Úgy látom, hogy nem volt elég neki a poénkodásból. You'll have to kill me. I'll never return to the Empire willingly. És még lehet tovább. I know just when to stop. Hát, Romlában sokkol vagyok. Hát, ezt már tovább nem lehet sokkolni. Major Berserker sent us in after you to collect the scientist. Take him, but don't hurt him. Of course, we'll see you back at Sobrik. Don't worry, sok. Ez most nem szépen belehal egyébként. Hát, egy kicsit. Kicsit túléltem a célon. Hát itt, ja, ez így sikerült. I'm sorry to interrupt you. Szegget volna vinni abból végbe. Congratulations, by the way. I heard that you found our scientist. We'll whip up that serum and get you into that toxic waste in no time. But there's a problem, and I need your help. Just have the serum ready for me. You'll get your serum. Rossz volt az indítás, az volt a probléma, hogy... It's my son. He arrived shortly after you left for the research facility, but then he went after some holocron, he called it. A few minutes ago, I got what I think was a distress call from him. És addig sok hogy nem él. He can handle himself. Look, I didn't want to have to do this, but it sounds like I have no choice. This is my son we're talking about, and if you want your serum, you'll save him. Hear me? Have you forgotten who you're dealing with? I have pull in important circles, and my brother is a higher-ranking Sith. You'll listen if you know what's good for you. All this time you've been running around, we've been fighting a war. I've been more than happy to help.
but not at the expense of my son's life. Nobody gives me orders. Then you won't get your serum. We narrowed the origin of the distress call to an abandoned building near the Republic crater outpost. I'm guessing the Republic's captured him, which means a lot of fighting to free him. Good luck. Kaptunk egy nagyrágot, ami rosszabb, mint a mostani. Nagyon jó. Meg level up. Hát, ha nem elég. Céllövődőznek a srácok. Igen, textúrán keresztül. Föntebb kell jönni. Látom. A fél cuccot. Ja, leugrottunk, aztán följössünk az egész. Igen, nice. teljesen jó. Ahogy tervezd. Nice. Szóval hagyta magát elfogadni ez a kis buta szint. Eléggé. Gyógyástól. Szerintem ezért lesz. Nem a legélesebb kés a fiókban a srác. Nem. Szerintem ez még csak valami apprentice. Ja. Még ott alul nagyon megy a szám. Elnéztem. Na, mi a helyzet itten? Le kell gyalulni a lázadó erőket. Interrogator, figyeled? Úgyhogy kihagytuk az interrogator srácot. Nem hiszem, hogy mi lesz, ja. Milyen vallató részleg. You. The old man sent you for me, didn't he? He must have gotten my distress signal. I guess the old fool's still good for something. You're the Sith he's told me so much about, aren't you? The sooner we get this done, the better. I'm just glad I don't have to take orders from the old man. Now get me out of here!
What's your plan? My master sent me here for a holocron the Republic dug up someplace or other. I've got the holocron, now all I have to do is get out of this place. What purpose does this object serve? It's not the holocron itself that's special. The holocron's a map. It's supposed to point to a powerful weapon of the dark side that's hidden here on Balmora. The weapon's mine if I find it, which I will, now that you're here to free me. Thank you for telling me all about this lovely new toy. If you plan on taking that weapon, you're going to have to fight me first. Öljük meg a fiát. Az igen. Kis takonyláda. Nagyon szeretsz lögdösödni, látom. Ez már folytogat. Kicsit menhetik. Ki hagyja magát elfogadni a mocskos lázadókkal az így jár. Ez szégyen. És te hívod magad Sithnek. Ez nem Sith. Ez csak egy lázadó kutya. Lázadó kutya. Még a Sithek közt is egy lázadó kutya. Igen. Egyébként ez egyszerűen Apprentice volt, mint mi. De hát... Ja, folytogatott, meg ezért ott próbálkozott a kis rohadék. Hát te nincsen messze. Ja, föl kell menni szerintem. Ja. Jó van, már itt minden is be akar támadni, tudjuk. Ez az mi az? Ja, itt van. Itt van a legendary item. Őrület. Remélem valami basszú gép tájt, ezért meg van neked? Ja. Baszos. Itt meg tárt kapukkal várnak minket. Végig tudunk futni a izébe? Nem, idáig tartott. Jó van, azt intézi valakinek, nem kell besegíteni. És akkor nem mondom. Úgy látom, hogy itt azért van mozgás. Na, hagyjuk, hogy ő behúzza ezt. Ajánlom. Úgy, ügyes fiú. Nem áll, hogy minket is behúzott ebbe, szóval ő egy hússá tovább. Azt hiszem én húztam be. Na mindegy. Ja, igen? Jó, de... Most milyen hang volt, hogy leállt volna minden. Még föl kéne menni majd itt. Hopp. Semmi. Nem olyan hangzik, így leállna valami gyár. Hát, mint hogyha valamelyik részlegről elfogyott volna kakó. Igen, igen. Kicsit. Itt fönt lesz, gyere, gyere, gyere. Erre emlékszem. Ja, itt föl lehet menni, ja. Szopapodni kell menni egy kicsit itt a... Hopp. Itt készül Csokapik. Biztos. Van az ott tróger. Na, megjött a lift pont. Hey! Hát az mi?
Ha most ért le, és már megy is föl. El kellett volna nyomnunk a gyorsatot, basszus. Hát ez milyen már? Épp hogy leért, már megindult fölfelé. Hát, de jó, megjött a lifting, az pökkel is megy. 35-en kapjuk a Thunder Blast. Az is ennél is jó lesz. Fő kell ugrani, nem is az, hogy csak simán fölépsz. Valami nem stimmel. Ez már a PvP-be is idegesített már. Hogy? Hát a targetolás. Ja, most a jó. Nézzem meg. A preferenciák hol van ez? K-Bindings. K-Bindingsban, ja. Targeting, és mit állítottál? Én a zegéren állítottam be az egyik oldalsó billentyűt. Ja, az én a targetást ne adtad. Ja, hát nekem nem jó, tudod, mert én azért gamepadot használom. Ez nekem ott ilyenkor a 6-os van, nem a tab. Én már sokkal több. Kattingatni, mint valami idióta, hát ez adja. Nem tudom, ha itt körbe kéne jönnünk? Hát itt föl kéne menni. Erre. Szerintem. Ja. Ez meg alszik a földön. Ja, aludt a földön, hallod? Ne csodálkozni, hogy eltűntem mellette. Izgalmas a munkája. Alszik a földön. Biztos. Igen, itt vagyunk. És akkor most? Hopp, itt el lehet menni így. Ja. Mehetünk lefele? Ennek az piros. Addig nem fog beengedni, ameddig kombat van. Szerintem. Nem akarnak-e védelni? Nem. Nem, talán más van. Nem, mit ír ide? Ez a... Itt van valami szérum. Azt mondja, hogy usolni kell a szírmat, nem? Most már be lehet menni. Most már így be. Használni kellett a szérumot. Az igen. Search for the artifact. Ez már úgy valami vagy? Lehet, hogy nem erre kéne menni, majd leugrani fent a túloldalt. Erre vissza. Nem elöltem őket magán. Jó. Most nagyon tükkösök leszünk. Hova lett ez? Ja, hogy őket így nem lehet. Figyelj, megvédelt! A büdös köcsögláda. Ugra. Elvédel a köcsög! Oda megyek oda. Milyen elvédelek volsz meg?
Ez olyan komolyabb dög. Ne föntülöd már. Megvédem a rohadék. Ja. Ja, Ezeket itt középen meg? Felül? Hoppá, ez már egy kicsit keményebb. Nézzük csak meg. Ez kiütött ide kell meg. Ott érkezik a basszonyból. Hoppá. Hova lett? Elbújt a föld alá. Azt jön ide, érted? Húzzák, de kurva gyorsan. Anyáj. Hát, hogy akkor is megnéz mindenkit is. Ez hova bánatba tűnt el a nagyon? Kicsit. Megjut a bogarait. Nem ő fogyasztott ezt. Ez nem bír Főleg magával. vettem Dernászva. Főleg vagyok Dernászva. Oké. Na, ennyi. Most az a helyzet, hogy hiányzik 2. Előtt leadom, úgyhogy visszakérek, akkor nem adja be a passzit. Hoppá. Le is adta. Le is adta. És akkor most megyünk az artefaktét. És közben kaptunk egyébként valami basszóvévet ezni. 2 spelt is kaptunk, mi ezzel? Az egyik Thundering Blast nevezetű basszóvét, és a másik Consuming Darkness. Got a promotion, eh? Yes, thank you. Got Major Beswick's old job. Yes, as the new resources officer here on Balmora, I just wanted to apologize for the behavior of the late Major Bessica. His son's mission was not a military matter, and the Major had no right to demand your valuable time in that way. It's not as if I didn't benefit. I just hope you remember my role in helping you find what you were after. You got your promotion. I don't know what else you want from me. You'll always be welcome here on Balmora, sir. I am most grateful. You're welcome, my lord. Well, good luck with whatever it is you're doing. Na. Az igen. Intwifel atraus. Elég nukleáris az ölötjé.
Az igen, az mi volt? Felugrottam a liftre, aztán ezért visszateleportált. Azt a galátságot. A lifteket amúgy nem értem, hogy épp hogy leér, aztán már indul is vissza. Egy 2 másodpercet igazán várhatna még. Ja. Nagyon ötletes. Na, most végeztem, megyek akkor ki. Ugrálóvárban. Igen. Hát igazság szerint lehet, hogy vissza lehetne teleportálni, nem tudom. Én már elkezdtem itt felugrálgatni ezen a... Здесь площадь задачи. Ja. Van itt egy lift, ami nem megy teljesen föl, mert el van romolva, de viszont kibírsz ugrani az egyik szinten. Viszont ott főfelé még így ugrálgatni kell, úgy bírsz följebb jutni. Én most felugrálgatok egyébként, de utána szerintem ki fog derülni, hogy amúgy vissza kéne teleportálni. Sanszos. The robot comes again and collides with it to a course artifact from World 3. Return to your ship and use your ship's holo terminal to quant vissza kell menni a shiphez, baszki. Jó, egy egyszerű teleport legyen, jó? Ja. Azt mondja, Sobrik. Sobrikban van egyébként space, nem? Sobrikban van space, izé? Vagy tök máshol. Szerintem Sobrikba kell, hogy legyen. Menjünk oda. Sobrik Travel. Én most értem ki nemrég egyébként, de megnéztem legalább, hogy lehet kijutni amúgy, hogyha... Nagyon jó. Ha egyszer kérnek itt ugróispátot, utána már nagyon benne leszel. Csinálunk egy guide-ot rá, hogy mi van, hogyha egyébként... Ja, jó helyen vagyunk itt azon a spaceporton. Ahogy már. I found the artifact. Excellent. I trust Major Bessica was a good help. Flesh of my flesh, listen to me. I cannot linger long. It takes too much out of me to appear here, but I must warn you. Your master, Darth Zash, is plotting something. Whatever it is can mean nothing good for you. I killed Scotia. I'm not afraid of Zash. Do not become arrogant. I have seen Zash making her preparations. She's taken 2 new apprentices, a boy named Carl and a girl named Corin. She's been sending them into the Dark Temple, presumably to confirm that I am gone.
I hope you killed them. I considered killing these intruders, but I heard them speak of Zash and her desire that the chamber be secure for her work. Soon enough, Zash herself appeared. She comes every day now, studying the place and performing rituals. You are in danger. What kind of rituals? Minor ones. Preparations for something bigger. Zash knows your weaknesses. You must prepare yourself. An enterprising Sith Lord on Korriban has uncovered a piece of my old armor, my mask. It will protect you against Zash's onslaught. The Sith Lord's compound overlooks the tombs. Go, claim it. Guard yourself against Zash's attack. I trust you will let me know if anything else develops. I cannot guarantee when I will be able to speak with you again. As I said, it is difficult for me to visit you. But I will continue to watch over my chamber in the temple, conserving my energy for when I learn something more. Jó. Oké. Akkor új Doncsi. Nem? Nem új Doncsi? Oda még nézed? Ja, most lett vége. Most lett vége. Oké is. Mi a teendő? Korobánra vissza kell. Úgy látom. Jó, én előtte utazok izére. A Fleetre, ott átveszem a cuccomat. Fleetre? És utána jövök. Hát a Imperial Fleet. Ott van a pénzem a bankba, meg a title-om, a manipulátor, és utána jövök, akkor már csak beugrok a Imperial Fleetre. Útközben ugrok. Na, akkor így meg lesz az utolsó cuccos. Utolsó riding skill. Most meg lehet majd gyűjteni a izére a vizet. Ezt is azért, és ezt is tudjuk. Ezt tetszik. Ezekből bármit, Mastery és Power 11 for 60 minutes, Endurance Modes, Mastery 16 Power 6. Oké. Ezt például már lehet adni a picsába. Azért sokat fejlődtünk, mióta elhagytuk ezt a helyet, nem? Ja. Már ahhoz képest elég igazni. Na, a lift. Hoppá, föl fogunk menni izére? Ja. Oda, ahol a Dark Council van? Aha. Hozzánk vághatna ez milyen sötét oldali cuccos. Például lehet mikor oldok lassan. Érted? Na. Ez a privát rész meg? Hát itt lehet azért partizni, értem, amikor éppen kell. Lord Cressy Stronghold. Valami volt az? Aha. Ez az ő izéje, privát kecója. Hello, várj, mi a feladatot? Ezek nem látnak szívesen. You've been searching for the artifacts of Csillagok. Your ancestor, Aloysius' colleague, believes that Dark Zash will betray you, and that you must prepare yourself for the battle to come.
He has recently sensed the powerful artifact's being unearthed in Kuba. Lord Crest, whose stronghold stands high above the valley of the Dark Lords, now wears the mask of Csillagok, and you must retrieve it. Find Lord Crucis, és someone and take the mask from him. A maszkot kell megszerezni. Nem mennyi maszkát, úgyhogy letörünk finoman, teszem közben meg. Hova lettem? Ja, valami megint. Most lesz. Lát valami megvan. Nem tudom a kombot átrakni, de ez meg. Fasza, ugye azért átállította. Most állítjuk át ezt a szart, mert elállítódott a beállítás, és ez meg akkor ide jön. Így a jó. És közben visszaállítoztam vissza ide, és ennyi. Mert nem találtam a spellt, hanem miért nincs meg a spell-el. Most már fasza lesz. Az a kérdés, hogy ez ahol? Hoppá, ezek meg jöttek itt meg többen. Úristen, milyen mágia van itt? Őrületes. Az új spellt próbáltad, Józsi? Még nem. Hát... erre az meg eleknek úgy állnak, mint ilyen, amikor kibaszott kámján. Ja. Jesus. Mindenki folytogat. Egyébként simán beleférne egy folytogatást megtenni nekünk is. Nem annyira visszaség. Nem? Az világ összes izéjét tudjuk, de nem tudunk folytogatni, bazd meg. Hát... Tehát, hogy egy kicsit érdekes. Nekünk tömegesen kéne tudni. Or did she, by chance, send you on this little errand? Az meg magam. This is my own doing. So I thought. Your master and I hardly see eye to eye, but this isn't her style. Too much risk of getting caught, too little reward. All the marks of an apprentice. When Darth Thanaton learns of this, you will be punished. Who was going to tell him once you're dead? You do talk big, don't you? Go on then. Let's see what you've got. Ez egy folytogatásnak taníthatnának nekünk. Ilyen CC-nek értem valami. Minket Rómán folytogatnak. Na, te azt hazudtad, hogy a Első. Hát az elhasad. Goodbye, Lord Crucis, and thank you for the artifact.